Addig elmondom, hogy a csoport neve a Su Enau tavaszt jelent, és 2003-ban alakult az együttes. A csoport jellegzetes koreográfiákat ad elő Marmilla, Szardínia és Dél-Közép-Olaszország. Biztos nem ért el odáig a hang, fönt várakoztak a sorukra. De én akkor le is megyek a színpadról. Fogadják őket sok szeretettel.
Elhagyom a mikrofon. Please, the representatives of you who take over the presents from our major. Addig elmondom azoknak, akik ott hátrébb álltak, és esetleg nem láttak teljesen ide a színpadra, hihetetlen milyen apró, pici, finom mozgásokat lejtettek a lábukkal. Ahhoz tudnám hasonlítani, mint amikor valaki lerázza a tengerparti homokot a cipőjéről. Ez bámulatos volt. Congratulations and thank you. Arrivederci, veni in tra 2 anni.